Legelsősorban hadd említsem meg, hogy jövőre lesz 90. éve, hogy az intézetünket megalapították. Ez az ország legelső önálló tudományos kutatóintézete volt, és a világon 100 első között volt. A fő profilja a Balaton-tónak a tanulmányozása volt. Ez nagyon sok mindent foglal magába, többek közt a hal kutatást is, és ezen a téren tényleg világra szóló eredmények születtek az intézetünkben. Volt egy nagyon híres igazgatónk, dr. Vojnárovics Elek. Ő ebben az intézetben volt igazgató, amikor a ponyvnak a mesterséges szaporításának a technológiájára rájött, hogy hogy lehet megoldani azt, hogy a lefejés után az anyapontyokból, amikor lefejik az ikrát, azok ne ragadjanak össze. És innen terjedt el szerte szana a világon ez a technológia. Mi kutatói intézetünkben van egy kis munkacsoport, akinek éppen az az egyik tudományos kutató munkája, hogy a Balaton ősi halainak, elsősorban is a pontynak, és a ősi pontynak, a vadpontynak, meg a combónak a genetikai állományát felmérjék, vizsgálják. Ilyen szempontból szerencsés a Balaton, hogy még ezek a régi ősi fajok is megvannak, amelyet a sok bevándorolt, meg betelepített csuda halfaj mellett. Ha valaki fog egy pontyot, gyönyörű szép ponty, de olyan furcsa, meg kicsit nyurgább, nem olyan nagy kerek oldalról nézve, és mind teljesen pikkelyel borított, és olyan aranysárgásan ezüstös, és egy kicsit olyan vadabbul, de kedvesebben is néz ki a szemével, akkor az a szerencsés horgász egy ilyet fogott. Mi a Tihanyi félszigeten vagyunk, az Apátsági hegy alatt, és ugye délre van tájolva ez a terület, és itt hirtelen mélyül Balaton. Hát nem messze van innen az úgynevezett Tihanyi kút is, de hát mondjuk úgy hidrológiai szempontból összefügg, de morfológiailag nem. De ugyanakkor az tipikusan északi parti jellemző, itt mesterségesen ki van kövezve végig a Balatonpart, ahhoz 1930-as évektől kezdődött ez a mód, és hirtelen mélyült, tehát itt ha bemegyünk, akkor rögtön nem ér le a lábunk. Tehát olyan 1,60-1,80-as vizek vannak, de 10 méterrel be már 2 fölött van a vízmélység. Kedvelik a halak ezt a területet, az intézetünk területén vannak horgásztársak, és hát nem, hát panaszkodnak újabban, hogy kevesebb a hal, de azért mindig akad a horogra.